helyi csöves. Na, ez itt a régi Matera. Egyik tere a sok közül. Nézzünk körbe. Menjünk ki először ide. Itt is vannak ám csodák. Íme. Ellentétben Krakóval ezt még lakják. Ez hova épült? Hát ide. Amíg majd ki is mész a képből. Köszi. Hát ez itt Ómatera. Ómatera. Hát nem egyszerű. Szép. Régi Matera maketten. Olyan, mint az igazi. Ómatera felülről. Ez se egyszerű. És mint azt említettem, részben lakják, másik része meg tele van bed and breakfast-ekkel. Szóval lehet itt turistáskodni, itt aludni. Még egy-két sikátor. Oh yeah. Alakul a táj. Ott vannak a barlangkérók, ott szembe. Hegy túloldalán. Aha. Hát ezt nem láttuk tegnap. Hát az nem. Az nem jött át így a sötétbe. Kicsit sötét volt, igen, meg egy balusztus van a tetején. Ja, nem is egy. Hát ez durva. Na menjünk lejjebb, mert itt van egy folyó is. Akkor ezt hallottuk. Igen. Ebben a víz. Igen. Forrása. Csobogás. Kedves munkások itt mellettünk éppen légkondit szerelnek a barlangba.
ahogy azt kell. Mi? És egy marha nagy fürdő kellett a szoba közepére. Plusz egy marha egy fürdőt a szoba közepére. Helyes. Még egy kis panoráma, ha ideig nem lett volna elég. Jé, de rossz. Fű, de büdös van itt. Meg szemét. Hát ilyen is van itt. Gyönyörű környezetben. Eldugott helyekre bedobálják a szemetet. Marháik. Azért ezt is meg kellett mutatni. Devi rifacciare i stessi soldi, ho detto. Rossz irányban itt. Jól eltévedtél azok. Oj, ha nem esek pofára, miközben bemegyek a lépcsőn. Kicsi terecske. Szennyessel. Van itt élet. Meghozták a pizzát kora reggel. Torok.